2018 karácsonya. Az OCÖ székházában minden készen áll a nagy eseményre. Bőrrel fogunk foglalkozni, karkötőket és karácsonyfát. Ez készül ebből. Igen, így van. Egyszerre több dolgot is csinálunk most. Különböző golyókat beszínezzük aranyra, meg ezüstre, és be lehet festeni amúgy temperával, vagy bármilyen színűre, ami a gyerekek akarják. Utána leszedjük, és utána rakunk rá egy kis kötelet, és fel lehet akasztani a fára, mint dísz. A Dohány utcai székházba 100-nál is több olyan roma gyermek és fiatal érkezett, akik tanárai kíséretében vettek részt az egész napos programon. A fenyőfa alatt kicsi és nagy kézműves foglalkozásokkal, lufihajtogatással, arcfestéssel készült az ünnep fénypontjára. Mindenki kipróbálhatta magát ajándékok készítésében. A gyermekeket az OCÖ vezetői és vendégei köszöntötték, akik nem először jártak már a Dohány utcai székházban. És ahogy nektek egy névnap, egy születésnap fontos, ugyanúgy egy ország életében az ország ünnepei, és aztán vannak a nagy ünnepeink, amik kicsit nagyobb osztoznak, amelyek közül talán a legnagyobb a karácsony. És ezek az ünnepek arra jók, hogy megőrizzék azt a fajta emberi kapcsolatot, szeretetet, ami nélkül nincsen világ. Én nem kívánok most hosszas beszédet mondani, csak arra kérlek benneteket, hogy örüljetek minden pillanatnak, amikor együtt lehettek azokkal, akik szeretnek benneteket, és akiket ti is szerettek. Egyrészt azért tervezzük meg ezt a rendezvényt minden áldott évben, hiszen tudjuk, hogy ti, akik ma itt vagytok, gyerekek, milyen helyzetben vagytok. Örülök és büszke vagyok arra, hogy eme nehéz napokban az Országos Cigány Önkormányzat kis csekély ajándékaival mosolyt tud varázsolni az arcotokra. A zenéből, versből és táncból álló programot fiatal lelkes amatőr fellépők biztosították. A decemberi hidegben vergő ritmusok kicsit és nagyot egyaránt táncra perdítettek. A színvonalas műsor után csengettyűszó jelezte, hogy elkezdődhet az ajándékok kiosztása. Lányok ide hozzá! Egyes sorban.
Jézuska csomagjaiban készségfejlesztő játék, kisautó, mesekönyv és kirakós játék várta a kicsiket. A 2008 Ocő karácsonyán mindenkinek jutott valami. A gyermekeknek egy jó szó, egy finom falat és egy ajándék, a felnőtteknek pedig 100-nál is több felszabadult gyermekmosoly.